Hát a pedagógia az nekem nagyon sok mindent jelent, de a magyar nyelvben is sok mindent jelent. Tehát egyfelől jelent egy tudományt, azt az emberek nagy része nem tudja, hogy neveléstudománynak az idegen neve a pedagógia. Másrészt pedig a társadalomnak egy gyakorlatát jelenti. És ez a gyakorlat, ez két részre oszlik. Egyfelől amatőrök gyakorolják a nevelést, tehát a szülők kezében nagy felelősség van, és hát nyilván a gyerek is ott van közvetlen az ő kezükben. És gyakorolják ezt a mesterséget olyanok, akik professzionálisan, tehát ezt a szakmát tanult módon nyúlnak a gyerekhez. Nem biztos, hogy jobban, mint egy szülő, de hogy aki tanulta, az sokkal tudatosabban tud, ha akar cselekedni a pedagógiai mezőben. Tehát ez egy olyan egészen széles gyakorlat, amire azt lehetne mondanunk, hogy a társadalomban mindenkit érint, tehát mindenkit nevelnek, és majdnem mindenki nevelőként is jelen van a társadalom pedagógiai gyakorlatában. Tehát, hogyha engem kérdeznek, hogy mi jut eszembe a pedagógiáról, akkor elsősorban ez. Természetesen számtalan más dolog is, hiszen ez a szakmám. Igen, sokan úgy vélik, hogy akivel nem születik ez a alkalmasság, ez nevező készségnek, az nem is lesz sikeres a pedagógiai munkában. Mások pedig úgy vélik, hogy ugyanúgy, mint ahogy más mesterség is, a pedagógia is tanítható és tanulható. De ez a kérdés nagyon megkésve jelent meg a neveléstudományban. Tehát nagyon sokáig, évszázadokon át, zárójelbe jegyzem meg, hogy a pedagógia egy régi tudomány, tehát nem 20. századi vagy 19. század végi, mint a pszichológia vagy a szociológia, tehát ez egy régi tudomány. Nem foglalkoztak a pedagógus személyével, azt természetesnek vették, hogy aki ezt a feladatot kapja, az ért is hozzá. Csak a reformpedagógia, a 20. század elejének a pedagógiai elmélete és gyakorlata rázta meg a neveléstudományt annyira, hogy élesen merült fel a kérdés, hogy ki az, akit be lehet küldeni a tanterembe a gyerekek közé, a tornaterembe, a gimnazisták közé. Ki az, aki képes őket valóban értékesebb emberré nevelni? És amikor ez a kérdés most már nem a hétköznapi amatőr szinten fogalmazódik meg, hanem a tudomány szintjén, hát akkor bizony egyrészt sokáig kell várni a válaszra, mert hát az egy nagy előkészítő munkát jelent, hogy ilyen vizsgálatokat végezzenek. Maga a tudomány sem tudott jó választ adni a kérdésre. Az első válaszadó egy Eduard Spranger nevezetű német, kiváló kutató volt egyébként, pedagógiai kutató, azt a választ adta, hogy erre a szakmára rá kell születni. Tehát amit a hétköznapi nyelv ilyen egyszerűen fogalmaz meg, ő úgy vélte, hogy ennek a szakmának a léte olyan tulajdonságokon, olyan felkészültségen múlik, amit nem lehet tanítani, és ezért nem lehet megtanulni. Már a kutatásait összefoglaló könyvének is erre utaló címet adott, Derge Bórener Cier, az a született nevelő. És amikor ez a könyv megjelent, akkor egy rendkívül nagy ellenállást és feláborodást váltott ki az egész világon, ahol ezt megismerték, hát persze szakmai körökben, nem a hétköznapi ember életében jelent ez meg. Sok nyelvre elfordították, és a tantestületekben, ahol korábban benne élt ez a vélemény, hogy ez a fiatal kollega, ebből nem lesz soha jó pedagógus, nem született rá a mesterségre, olyan hibákat követel, hogy ez csak az alkalmatlan ember követi el, akkor bizony ezek az emberek, akik korábban ezt hangoztatták, azt mondták, hogy ez a kutatási eredmény valószínűleg nem igaz. Vagy rosszul vette fel az adatokat, vagy az értelmezésükben van a hiba, tehát nagyon nagy ellenállás mutatkozott. Körülbelül Sprangerral egy időben, ez a 30-as évek közepe körülbelül. Egy időben a világ másik oldalán, egy teljesen más ideológiai bázison, a Szovjetunióban, egy Makarenko nevezetű pedagógus, aki híres pofonjáról híresült el, az idősebb nemzedék sokszor hallott róla, aki az előző korszakban élt. Ő azt mondta, hogy ez egy ugyanolyan mesterség, mint a többi, tehát tanítható és tanulható. Én
Ezt az utóbbi véleményt sem fogadom jó szívvel, ugyanis hát mindenkinek kézenfekvő az, hogy jó tetőfedő nem lesz abból, aki szédülős természetű. Aki a hatodik emelet fölött azon gondolkodik, hogy vajon túlélem-e ezt az akciót, abból nem lesz jó tetőfedő, mert nem tudja gyorsan, egyenletesen rakosgatni a cserepeket oda, ahova kell. Vagy akinek remeg a keze, abból nem lesz jó kódexmásoló. Tehát ez világos, hogy az összepacázza majd mindig a kódexet. Tehát bizonyos feltételek, bizonyos személyi feltételek szükségesek, ez világosan látszik, és az is igaz, hogy nagyon sok minden megtanulható. Tehát nagyon sok olyan pedagógus, aki a pályáját kudarcokkal kezdte, aki sokáig úgy érezte, hogy talán nem is fog megjelenni majd az ő munkájában az, aminek ott meg kell jelennie. Egyszer csak azt teszi észre, hogy könnyebben vezeti az órákat, hogy nyájasabban tud beszélgetni a gyerekekkel, egyre inkább a keze alá simul ez a munka is. Hát minden munkafolyamatot azért valamennyire tanulni is lehet. Tehát e kettő között van az igazság, és aki olyan sorsot élvezhet, vagy olyan sorsot kell átélni, hogy mondjuk a TFM pedagógiát tanít, vagy taníthat, vagy kell tanítania, akkor annak bíznia kell abban, hogy ennek a munkának lesz eredménye. Tehát bíznia kell abban, hogy az a fiatalember, akit kizárólag a kosárdobás rejtelmei érdekeltek eddig, és azért jött a TF-re, mert azt gondolta, hogy itt ezt majd jól ki tudja tanulni, vagy meg tudja tanulni, az egyszerre csak elkezdi élvezni a pedagógiai munkát. Egyszerre csak jobban viszonyul a dologhoz, mint amennyire viszonyult eddig. Most az a nagyon érdekes dolog, hogy sokan a felvételi vizsga eredményét tartják használható dolognak. Tehát azokat kell fölvenni, akik alkalmasaknak mutatkoznak a felvételi vizsgán. Nekem az a tapasztalatom, itt sokszor volt, aztán sokszor törölték el az alkalmasságvizsgát, hogy nem lehet lakmuszpapírt tartani és bedugni a gyerek fejébe, hogy aztán elszínesedik és azt mondani, hogy ez alkalmas, ebből jó tanár lesz, vagy pedig ez nem lesz jó tanár. Hosszú idő kell az, hogy ez kiderüljön. Tehát ez a lakmuszpapír használat, a legrafináltabb eszközöket is kitalálhatjuk. Nem mondja meg, hogy kiből lesz jó pedagógus. És hozzá kell még azt a dolgot is vennünk a problémához, hogy mindenkinek máshogy alakul a magánélete. A magánélet fordulatai, a tragikus haláleset egy családban, vagy a sikertelenség a házasságban, a szerelmi életben, az nagyon erősen elterelheti az ember érdeklődését, az ember kedvét bizonyos munkáktól, például a tanári munkától is. És másokat pedig megerősít az, hogy a környezetében biztató tekinteteket lát. A családban, az ismeretségi körben, baráti körben, és az iskolai környezetben is, tehát a kollégák, a tapasztalt kollégák is támogató kezet nyújtanak, mosolyognak, örülnek a sikerednek, bánkódnak, ha nem sikerül valami. Ez mind-mind olyan segítő dolog, ami lendítheti a pedagógiai kedvet, és ösztönzést adhat ahhoz, hogy valaki igyekezzen jobban tanulni. Tehát amikor valaki pedagógiai munkát kezd, akkor egy alapvető dolog, hogy higgyen abban, hogy az ember nevelhető. Hát, hogy érdemes ezt a munkát csinálni. Most ez egészen konkrétan az ő esetében is egy komoly, hát környezeti tényező rendszernek fontos, hogy bízzon abba, hogy ő belőle jobb pedagógus lesz, vagy jó pedagógus lesz talán. Hát én ezt többször megpróbáltam kiszámítani, nem nehéz ezt kiszámítani, ugyanis a tanári szakon mindig egy pár évig ugyanazt a étszámot vették fel régen. Egy időben 80-at vettek fel egy évfolyamra, egy időben 60-at, máskor 120-at, tehát ez mindig meghatározott dolog volt. Na most mi a legfontosabbnak mindig a tanárképzést tartottuk, de ez volt a legkisebb létszám. Tehát itt a szakedzői képzés az lényegesen nagyobb létszámokat jelentett, sportmenedzser képzés, sportszervező képzés, tehát ezek mind-mind sok diákot mozgattak meg. Tehát főleg a levelező tagozatainkon mindig nagyon sok hallgató megfordul. Tehát egyfelől a
a régen elszámított az elitnek a tanárképzés egy viszonylag szűkebb létszámot jelentett, és az egyéb szakjaink, amik szintén fontosak voltak, tehát nem hiába való szakok voltak, de mégsem a sportszakma Jolly Jokereit képezték, mint amilyen a testnevelő tanár, ezek kiszámítható dolgot adnak, de most hirtelen ezt nem tudom megmondani, hogy ez mennyi. Hát pár ezer nyilvánvaló, sok ezer, ha középfokú edzőiket, az már nem TF, de itt volt a TFN tanfolyamok, hát ott millió számra képeztük az embereket. Minden tudomány változott az elmúlt évtizedekben, tehát a tudományoknak az a sajátossága, hogy változnak, és nem mindig jó irányba. Tehát bizonyos tudományokban a változás, módszertani, szemléletbeli változás, a pedagógia egy nagyon ellentmondásos, nehéz helyzetben van, ugyanis nem népszerű tudomány, és ezért divatoknak rendelődik sokszor alá. Mióta én benne vagyok a dologba, tehát mióta én tanulom és tanítom a pedagógiát, tehát azóta olyan nagyon komoly változások mentek, azok egy részétől radikalitást várt a közvélemény, és azt gondolta, sőt a szakmai résztvevők is azt gondolták, hogy itt valami csodálatos változás következik be. Amikor én egyetemista voltam, akkor a programozott oktatás volt ez, amit a világ különböző pontjain hát úgy fogadtak, hogy teljesen megváltozik az iskola képe, hatékonyabb lesz a tanulás, mindenki sokkal többet fog tudni majd a programozott oktatás következtében, ugyanis ez egy egyénítő foglalkozás. Tehát kinek-kinek az előző tudásához mérhet, vagy alakítható, kinek a gondolkodási sajátosságaihoz alakítható. A programozott oktatással ma már senki nem foglalkozik. Amikor ide kerültem a TF-re a bölcsészkar elvégzése után, akkor itt még a testnevelést is programozni akarták. A nevelési tanszéken az volt a fő tudományos program, hogy lehet programozni ezt. Nem kell. A programozásnak tényleg voltak előnyei, de a testnevelő tanár mindig látja a problémát, hogy hol akad el a tanulója. Tehát a matematika tanár azt nem látja, hogy most mit történik a gyerek fejébe, hogy gondolkodik egy példával kapcsolatban, milyen tévutakat jár be. A testnevelő tanár, ha ad egy feladatot, a végrehajtást figyeli, és rögtön látja, hogy hol nem megy a dolog, hol kell segíteni a gyereknek, mi okozza a mozgásába az elakadást. Hát itt nem nagyon kell programozni. De számtalan divatot tudnék felsorolni, hogy a legutóbbi két évtized vagy három évtized történetére gondolok, akkor a Gordon módszer fölbukkanása jelentett sokak számára, az én számomra nem, de sokak számára, akik naívabban fordultak a pedagógia tudomány újdonságai felé, azt mondták, hogy most csoda történik, mert ez az amerikai kiválóság, aki a humanista pszichológia, ez egy pszichológiai irányzat, a humanista pszichológia alapján, de nagyon emberi vonásokat erősítő, hát módszereket talált ki. Ezeket eladta. Feltűnő sárga könyvekben, tehát az üzleti szempont jelent, ez amerikai volt. Itt mindenki elájult, hogy hű, mostan teljesen megváltozik a konfliktus kezelés például az iskolában. Mert a tanfolyamon meg lehetett tanulni, hogy a tanárnak, amikor egy konfliktus helyzetbe került a gyerekkel, először azt kell tisztázni, hogy kinek a problémája a probléma. Azután nem te üzeneteket kellett megfogalmazni, hanem én üzeneteket, és így tovább, hogy a konfliktus megoldódjon. És nagyon sokan, akik ilyen tanfolyamot elvégeztek, panaszolták, emlékszem egy igazgató helyettes nőnek a véleményére, hogy régen, ha beléptem az iskolába és a zsibongóba az egyik fiú éppen a másiknak a szemét akarta kinyomni, akkor azonnal tudtam, hogy mit csinálja. Most, ha látom, hogy a szemét akarja kinyomni a másiknak, elkezdek gondolkodni azon, hogy ez kinek a problémája. Ha megállapítom, hogy az én problémám is, tehát jogosult vagyok közbeavatkozni, akkor
fogalmazom az üzenetet, amivel megállíthatom a cselekményt, hogy ne te üzenet legyen, hanem én üzenet. Az én üzenet az nem tartalmaz semmiféle elmarasztalás, hogy te büdös kölyök már megint a másik szemét akarod kinyomni, hanem nekem az a véleményem, hogy te nagy bánatot okoznál a Feri szüleinek, hogyha kinyomnád a szemét. Tehát én nem őt bántom, nem mondom, te gazember vagy, mert ezt csinálod, hanem az én véleményemet fogalmazom. Nem akarok erről hosszan beszélni, tehát ezek mind-mind a felejtés lomtárába kerültek már. Tehát kérdezte, hogy fejlődik-e a neveléstudomány. Persze, hogy fejlődik, de közben új és új divat találmányok igájába kerül, legalábbis a pedagógiai gyakorlat egy része. Szerencsére a testnevelő tanárok viszonylag elég nagy távolságtartással tudják nézni ezeket az újításokat, és náluk ritkaság, hogyha egy ilyen tévútnak a hívei szegődnek. Hát a szívem egyik része az rettenetesen sajnálkozik, és azt a régi TF-et fájlalja, a régi TF elmúlását fájlalja, amikor itt egy kis intézmény voltunk, nagyon baráti viszonyok voltak, egymás felé forduló emberek, egymást támogató emberek. Volt itt is konfliktus, de alapvetően egy nagyszerű hangulatú, egy az embert lendítő intézmény volt. Tényleg büszkén lehetett vallani, hogy itt dolgozom, ennek a műhelynek vagyok a munkatársa. Másrészt meg hát gyönyörű fejlődés. Tehát itt a létesítmények vonzóak, egyre több tényleg modern felszerelésünk van, sokféle változás van. Természetesen a hallgatóság is teljesen más. Én azt hiszem, hogy a régi, ez a nagyon numerus clausus-os rendszer, tehát amikor zárt szám volt a felvétel, azt mondták, hogy 80 embert teszünk fel tanárra, akkor annyit lehet ezt fölvenni. Tehát nehéz volt bekerülni. Ez egyúttal azért egy jobb minőségi szelekciót is jelentett. Tehát ma nem csak a TF-re, általában a felsőoktatási intézményekben sokkal több ember bekerül, és egy csereg olyan is, aki nem alkalmas a felsőfokú tanulmányokra. Ugyanis a felsőfokú tanulmányokhoz egyfajta disziplináltság, egyfajta rendezettség hozzátartozik, anélkül nem lehet itt fejtálni, nem lehet egy szakmát megtanulni. És úgy látom, hogy most azért sok olyan kerül be, akinek nem nagy jövőt jósol. Korábban is bekerült egy-két tahó. Ugye itt egy nagyon ellentmondásos helyzet volt mindig, mert aki nagyobbat tudott ugrani, meg nagyobbat tudott dobni, tehát a sportba kiváló volt, az bekerült. Na most, aki nagyobbat tud dobni, az nem biztos, hogy jobb tanár lesz, vagy hogy jobb edző lesz. De hát világos, minden szakmában így van, matematika tanárnak is azt vették fel, aki jó volt a matematikában. És azok közül egyik-másik teljesen alkalmatlan volt arra, hogy ő bemenjen az iskolába. Úgyhogy itt nem a TF silánysága mutatkozott meg, hogy előnyben volt az, aki jobb sportoló, tehát ezt gyere ide hozzánk, fölveszünk, előnyben részesítették. Ez minden szakmában így történt régen. De hát visszatérve a sok fecsegésből a kérdésére válaszolva, nagyon sok pozitív változás van, gazdagodás, fölfelé haladás, szép perspektívák, és nagyon sok veszteség is van. Itt elsősorban ez az emberi részt gondolom veszteségnek, hogy ez a kis egymás felé forduló csapat a már megszűnt. Tehát probléma a kukoricatermelésben is, hogy kevés ember akar kukoricát vetni, meg kukoricát törni, meg aratni. A gyárban is így van ez, és természetesen így van a sportban. És a sportmozgalom az csak akkor jó, csak akkor dicsérhető, hogyha egyfelől elég széles, tehát hogy mindenki sportol, másfelől pedig elég ember kerül be a sportmozgalomba ahhoz, hogy egy jó válogatással a legmagasabb szintre eljussanak a legkiválóbbak. Tehát
ennek a dolognak két oldala van, az élsport, a rendkívül vonzó, a rendkívül sok élményt jelentő, nem csak annak, aki csinálja, hanem aki nézi, aki drukkol, annak is sok élményt jelent, de hát itt nemzetközi legmagasabb szintre kell jutni, akkor vagyunk jó. Hogyha 100 emberből lehet csak válogatni, akkor biztos, hogy rosszabb lesz az eredmény, mint ha 10 000-ből válogathatnánk. Tehát a sportmozgalom nagyon megsínli azt, hogyha nincs elég jelölt. A sport az soha nem volt olyan fontos, mint a mai világban. Egyszerűen arról van szó, hogy a mai világ, ezt mindenki tudja, tehát semmi újdonságot nem mondok ezzel, a homo sedens, az ülő ember világa. Régen minden embernek reggeltől estig loholnia kellett, hogy ne halljon meg, hogy megszerezze az élelmét. Loholni kellett a gyűjtögető embernek, egész nap keresgélnie, hogy magát meg a családját el tudja látni. Tehát a mozgató és támasztó rendszert, ez a testünk 9/10 része, tehát az izomrendszer meg a csontrendszer. Ezt nem csak gyomron keresztül kell jól lakatni, hanem motorikusan is, tehát mozgásos tevékenységgel is jól kell lakatni. Most évszázadokon át, évezredeken át ebben nem volt probléma, mert az emberek nagy részét kitevő munkásság, tehát a parasztok, a később aztán gyári munkások, azok a munkavégzés közben fizikai tevékenységet végeztek, tehát jól lakadták a testüket. Az a maroknyi kevés gazdag pedig, akik vezették a társadalmat, azok pedig olyan kulturális tevékenységeket szerveztek maguknak, például sporttevékenység, vadászat és így tovább, amikben ők jól lakadták a saját támasztó és mozgató rendszerüket. A 20. század közepétől még a fizikai munkások nagy része is fotelba üldögél, mint ahogy én most itt üldögélek. Nem lakatja jól a testét, csak egy lehetőség van, hogyha stilizált feladathelyzeteket old meg, amikben motoros tevékenységeket kell működtetni. Ez a sport. Tehát motoros tevékenység, jól lakik a teste, és jól lakik a lelke is. Mert erről mindig megfeledkezünk, hogy az nagyon fontos, hogy az ülő ember fusson, tornászon, ezt csinálja, azt csinálja, tehát motoros tevékenységet, kosárlabdázom, focizom. Itt nem csak a támasztó és mozgatórendszer lakik jól, hanem a lélek is jól lakik, és a léleknek is szüksége van arra a tevékenységre, mert itt van alkalom a közösséggel, a másik emberrel konfrontálódni, találkozni, együtt lenni. Tehát a modern világban különösen fontos. Na most mindenki azt hinné, hogy azért kell a heti mindennapos testnevelés, mert hát minden nap, mint ahogy a nevelés elmélet egyik tankönyv írja, kell egy kis más csinálni, mert a fizika órán, történelem órán, magyar órán mindig ül a gyerek és nem mozog. Itt meg egy kis mozgás is, ezzel fölvidul a szervezete. Nem erről van szó. Az is fontos, hogy csináljon ilyesmit. De meg kell tanítani ezekre a mozgásos tevékenységre, ugyanis aki nem tanul meg alapvető sportmozgásokat készségszinten, az nem tud beállni felnőtt korába a helyi kosárcsapatba, nem tud pingpongozni, nem tud röplabdázni, mert kinézik, ő ugyanis játékromboló lesz, hogyha nem tud játszani. Tehát valamilyen szinten sokoldalú sportkészségeket kell elsajátítani. Ez ugyanolyan fontos, mint hogy a latin deklinációkat, meg konjugációkat megtanulja, hogy aztán más nyelvben világos legyen a számára a nyelvtan. De ugyanolyan fontos, mint a történelem meg a földrajz. Tehát itt vesztes az, aki egyrészt nem mozgatja a testét gyerekkorában, másrészt nem szerzi meg ezeket a jártasságokat, készségeket, sporttudást, így a legegyszerűbb kifejezni. Tehát a korunkban ez egy nélkülözhetetlen dolog. Azt mondják, hogy készségtárgya testnevelés, ez egy baromság. Ma is azt mondják még iskolában, szülők is, meg sajnos más szakmák szakemberei, magyar tanár, meg matematika tanár. Hát nincs megfelelő sportkészsége, vagy nem kell neki énekelni, meg zenét, nincs hozzá készsége.
mert készségtantárgy, de hogy minden tantárgy készség, tehát számtan az nem készségtantárgy. Az írás, olvasás nem, hát az is készség, mindegyik készségtantárgy. A feltételeket természetesen mindig javítani kell. A 100 év múlva, a 100 év múlva legkorszerűbbnek kell lenni. Valamikor 25-30 évvel ezelőtt Kölnbe jártunk, a kölni Sporthochschulének, az a TF valamikori testvérintézetnek, a Berlinbe alapított TF volt tulajdonképpen, csak onnan költözött Kölnbe, ilyen vezető szerepe volt a nyugat-európai testnevelési sportmozgalomban, mint a TF-nek, hát itt a keleti vidékeken. Na de hát ők annyival előbbre jártak akkoriban, amikor mi oda mentünk csodálkozni. Például egy terembe a hallgatók gerejt vetni, gerejt hajítani tanultak, meg diszkoszt vetni. És egy ilyen nagy háló volt a hatalmas teremnek az egyik végén, és oda csapódtak be a diszkoszok, meg a gerej. És egy számítógépen az edző mindig mutatta az éppen gerejtmetőnek, vagy diszkoszvetőnek, vagy gerejhajítónak, hogy milyen volt az íve a gerejnek, milyen sebességgel haladt a gerej a kidobás pillanatában, milyen sebességgel haladt a pálya közepén, meg a leszállóágban, milyen szögbe érkezett meg. Ez hihetetlen. Tehát nem kell semmit csinálni, és ott volt a kész program. Egy edzés végén a gerejhajító tudta, hogy aznap ő mit végzett, meg miben kell fejlődnie, mi nem volt jó, mi volt rosszabb, mint előző nap, és mi volt jobb. Ez egy hihetetlen technika. De amikor 40 évvel ezelőtt először voltam ott, akkor mondták, hogy a könyvtárban meg kell nézni ezt a könyvet, hogy ez a magyar sportkönyv, megvan egy vívókönyv. És hát mondom, hó, a könyvtár messze van, de azt nem kell oda menni. És elővett egy ilyen kis nyavaját, amit ma, mit tudom én, minek nevezünk, mint egy nagy telefonkészülék, olyasmi volt. Pip-pip-pip-ben dolgozott néhány adatot, és igen, megvan, sőt, ki van szedve az egész szövege, olvasható. Hát ámuldoztunk. Akkoriban nálunk ugye ki kellett kölcsönözni a könyvet, meg kellett keresni. Ha csak a Széchenyi könyvtárban volt meg, akkor könyvtárak közötti kölcsönzésbe kellett, a fél év múlva megkapta a kutató, amit keresett. Ott Pek rögtön tudta, hogy ott az ő könyvtárban meg, akkor már olvashatta is. Ha meg nem volt meg, akkor pedig belépett, amit tudom én, a berlini vagy a müncheni másik könyvtárba, és onnan megszerezte az irodalmat. Egy gombnyomás, és kidobták az aktuális témának az irodalmát. Hát mondom, ámultunk és bámultunk, nálunk évtizedek múltak el, még ez a főszereltség megjelent. Én azt remélem, hogy 100 év múlva, nem a mostani, hanem a 100 év múlva esedékes, legkorszerűbb szinten lesz a TF, és vezető szerepe lesz az európai TF-ek között a sporttudományban, meg a sport káderképzésben. Hát a múlt az biztatást ad, a múlt az szívünkbe dobog, a múlt az bátorít, a múlt az büszkévé tesz. Tehát az előtörténetnek mindenben óriási szerepe van. Ha jól tudjuk láttatni ezt az előtörténetet, akkor működik is. Én azt rendkívül módon fájdalom, hogy a mai fiatalok nagyon keveset tudnak az előtörténetről. Tehát régebben ez sokkal jobb voltak. Itt lehetett beszélgetni arról, hogy hogyan is volt itt a 20-as évek végén, az akkori TF-esek hogy csinálták ezt, ki volt itt a híres ember, ki nem volt híres. Ha nagyon keveset tudnak, mi vagyunk a hibásak ebben, tehát én ezt tudom, csak úgy látszik, hogy erre nincs elég idő, majd erre is kell időt fordítani, hogy ennek a hatékony rendszerét megtaláljuk. Ugyanis régen nem nyomogatta egész nap a mobiltelefonját a hallgató, mint most. Akkor a beszélgetésre, az egymás közötti tapasztalat cserére, meg a tanár és diák közötti ilyenfajta tapasztalat cserére több szansz volt, és ezért jobban működtek ezek a múltba visszatekintő
a múltól biztatást remélő gesztusok. Ma ez nehezebben működik. Nagyon népszerűtlen a pedagógia például a bölcsészkaron. A bölcsészkaron, ahol a művészettörténet szakos, a művészettörténeti lelkesedik, az angol szakos, az angol irodalomért, Shakespeare-ért lelkesedik, a magyar szakos pedig maga is költő akar lenni, és hogy tudom én ki lelkesedik, Eszterházy Péterért, mert ő is író szeretne lenni. De a pedagógia az egy plusz teher. Tehát azért nagyon sokan elmenekülnek, és most szabad bölcsészként csak a magyar szakot végzi el, de nem veszi fel a tanári szakot. A TF-re kerülni nekem azért volt nagy élmény, mert a TF-en egy sajátos kultúraterjesztő szerepe is van a TF-nek. Itt is a tantárgyak nagy része nem humán tantárgy. Itt egyrészt nagyon sok gyakorlati, tehát sporttal kapcsolatos tantárgy van, másrészt a tantárgyak nagy része élettan, biomechanika, biokémia, tehát természettudományos tárgyak. És nagyon kevés tárgyban jelenik meg az ember, az emberrel kapcsolatos gondolkodás, az ember erkölcsiségének a kérdései. És a pedagógia erre nagy lehetőséget ad. Tehát itt egy kultúrapótló, vagy egy ilyen gazdagabb, feltöltöttebb kulturális tartalommal jeleníthető meg a pedagógia. Tehát itt, hogyha a pedagógia tanár irodalmi példákat mond, ha a hivatkozásai kultúra más területei céltábláiba beletalálnak, akkor előnyös helyzete van, és ezért itt azért mindig jobb fogadtatása volt a pedagógiának, mint mondjuk az én egykori intézményemben, az ELTE bölcsészkarán. De ez egészen természetes, tehát ez nem különleges dolog. Mindig verseny van a tantárgyak között, minden egyetemen, ez vizathatatlan. Itt ebben a versenyben a TF-en jobb helyzetben van a pedagógia. Na most a pedagógiát sokféleképpen lehet tanítani, lehet azt nagyon iskolásan tanítani, lehet az A, meg B, meg C, meg D pontok felsorolását számon kérni, és lehet, én szerintem erre van szükség, egy nagyvonalú, megengedő, bizonyos tekintetben nagyon is követelő, de az A pontok, B pontok, C pontok tanulásában egy kicsit megengedőbb módon közelíteni, és azt hiszem, hogy ez sikergyanús dolog lehet itt a TF-en. Ó, hát nekem nagy boldogság. Most ezt nem illik itt a tévéfelvétel nyilvánossága előtt mondanom, de mindig abban bíztam, hogy hát, ha megérem én is a 100 évet, most meg nagyon, nagyon bizakodom benne, tehát nekem egy ilyen személyes, hát hogy mondjam, viszonyulásom is van. A személyes viszonyulásom pedig, hát főleg úgy írható le, hogy én nagyon-nagyon szerettem mindig is a TF-et, és most is nagyon szeretem, és azt remélem, hogy a 100 év felé közeledve, majd azt elhagyva egy komoly lendületet nyer a TF, tehát egy összeszedettség, egy fogjuk meg, vigyük, elhatározás fogalmazódik meg, még azokban is, akik eddig ezt kevéssé tették meg. Tehát az időbe gyökeresedés az egy rendkívül fontos dolog. Ilyes Gyulának van egy verse, ahol azt mondja, hogy hát könnyű azoknak a nemzeteknek, ahol a népeket hatalmas gótikus bazilikák kötik a helyükre, de itt, ahol Petőfik egetverő lelke lehult, itt is van egy erő, ami ide szövekeli ezt a népet. Tehát nálunk nincsenek hatalmas ilyen népmegtartó bazilikák, de van időben gyökeresedés, például a nagy költőink, a nagy művészeink, a nagy embereink révén. Na most én abban reménykedem, hogy evel a 100 évvel ez a TF is egy ilyen időbe gyökeresedő, láthatóan időbe gyökeresedő tartóoszlop a későbbi magyar sportkultúrának, meg az egész magyar kultúrának.